éves lett az Abigail csatorna, és ebből az alkalomból úgy döntöttem, hogy csinálok egy videót, amiben összefoglalom, hogy mennyi minden történt ebben az évben, mennyi gyönyörű, csodálatos helyen jártunk, nekem is szuper élmény volt ezt összeszedni, visszanézni. Sokan velem tartotok már a kezdetektől, de rengetegen csatlakoztak hozzánk útközben is. Kérlek benneteket, hogy írjátok meg kommentben, hogy mióta vagytok az Abigail csapattagja. Ki sem merem mondani ezt a számot, hogy 10 000 körüli feliratkozóról beszélünk. Én nem gondoltam, hogy ezt el fogom érni egy év alatt. Nagyon hálás vagyok nektek, hogy itt vagytok velem. Ti ugyanolyan örömmel töltitek meg a szívemet, amilyennel remélem én a tiéteket, amikor egy-egy videót felteszek. Ez a kis időutazás, amit ide varázsolok most nektek, remélem kellemes emlékeket fog ébreszteni azokban, akik már megnézték ezeket a videókat. A frissen feliratkozóknak pedig egy jó kis étvágycsináló ehhez az 50 videóhoz, amit az előző évben készítettem. Ezeket én most beteszem egy playlistbe, amit elnevezek első évnek. Ott lesz mind az 50 egymás után sorrendben. Senki ne érezze azt, hogy bármiről lemaradt vagy kimaradt, ott végig lehet nézni az egészet. Ezek az első videón képei, itt készültek Madeirán, a fázsados Padresben, ahová egy cable carral mentünk le, ezt Madeirán teleferikónak hívják, és ezek a hatalmas mélységek, magasságok, amik jellemzik Madeirát, itt abszolút megfigyelhetők. Mivel Madeira híres a banánjáról, nem ritka látvány a banánültetvény. Mi 3 éve élünk itt, olyan nem volt még, hogy ne legyen itthon banán. Madeira legjobb poncsázó helyén megmutattam nektek egy helyi mester segítségével, hogy készül a híres ital, a poncsa, amit helyesen portugálul ponsának kell ejteni. Készült videó Madeira szörf paradicsomáról is, a csodálatos Porto da Cruzból. Miután ennyit emlegettem Madeirát, és ennyi videót készítettem nektek róla, elérkezettnek láttam az időt, hogy elmeséljem nektek a Madeirára költözésünk kalandos történetét. Sziasztok! Úgy döntöttem, hogy ma elmesélem nektek a Madeirára költözésünk történetét. Érdekes történet ez, mert az első itt nyaralásunk után 6 héttel mi már ide költöztünk. Ezt követően szép lassan bemutattam nektek a családot, a gyerekeket, a kutyánkat és a madeirai hétköznapokat. Bemutattam nektek Madeira különleges, egyedülálló, gyönyörű strandjait, ezekről mindről készült külön videó, de összeszedtem nektek a leglátványosabb éttermeket is. Miután Madeiráról indult közvetlen járat Bostonba, elrepültünk Bostonba, és megnéztük, hogy dobálják ki a teásdobozokat a hajókról. Megkóstoltuk Boston híres lobster rollját, és elmentünk megnézni a Harvard, Yale és MIT egyetemeket. Bostonból átautóztunk New Yorkba, hajóztunk a Hudsonon, áthajóztunk a híres hidak alatt, a Manhattan és Brooklyn Bridge alatt, megnéztük a Szabadságszobrot, és buliztunk a helyiekkel a Hudson River Parkban egy barbecue fesztiválon. Ellátogattunk az ikertornyok pontos helyét és méreteit őrző emlékműhöz, tehát ezt úgy kell elképzelni, hogy ez az ikertornyok eredeti lábnyoma. Aztán játszottunk egy jót a parkban élő huncut, szemtelen és igen éhes kis mókuskákkal. Beszereztük Mr. Beast és Hershey's csokiait, én eddig ezekről azt se tudtam, hogy kik vagy mi fán teremnek, ebből is látszik, hogy mennyire kezdő youtuber vagyok. Muszáj összehasonlítani. Igen, össze kell hasonlítani. Ki az a Mr. Beast? Mr. Beast az a híres youtuber. A világ leghíresebb youtuber. Minden van tőle. És ez az ő csokja? Aha. És ez a másik? Nem tudom. De a Feast az jobb. És ezt nem lehet kapni Madeirán? Nem. Még nem. Európában? Amíg késik nem, szerintem még ott sem. De amíg késik nem. New Yorkról több videót is készítettem az elmúlt év során, ennek az volt az oka, hogy mielőtt tovább repültünk volna Kaliforniába, Maját a Macy's-ben felfedezte egy ügynök, és megkért, hogy menjünk be egy válogatásra másnap. Ennek az lett a vége, hogy Maja elvégzett egy modell és színész tanfolyamot, félig online, félig New Yorkban, tehát sokat utaztunk. New York. You know, you need New York. You need New York. You need New York. You know, you need New York.
Miután elvégezte a tanfolyamot és levizsgázott, meghívást kapott egy New York-i showcase-re, ahol 15 ügynök a világ minden tájáról figyelte minden mozdulatát, modellként és színészként is. Az egyikük le is szervezett azonnal egy profi portfóliófotózást. A New Yorkban töltött időnket mindig megpróbáltuk maximálisan kihasználni. Ami legjobban nekünk Madeirán hiányzik, az a színház, úgyhogy akárhányszor New Yorkban járunk, mi mindig elmegyünk a Broadway-ra, megnéztük az Aladdint, a Harry Pottert, és sikerült eljutnunk az Otellóra, és megnézhettük Jake Gyllenhaal és Denzel Washington főszereplésével Shakespeare remek művét. You're fantastic! Thank you so much. Számomra, megmondom őszintén, ez volt az év egyik fénypontja, de emellett rengeteg gyönyörűséget láttunk még Amerikában, a kaliforniai roadtripen, csak önmagában itt New Yorkban is, a Summit, erről is készült külön videó. Ez egy igazi virtuális csoda New York fölött, eszméletlen gyönyörű, nagyon jól szórakoztunk itt is. A San Diego-i repteret akkor is és most is, hogy újra vágtam a videókat, rendkívül kreatívnak találom. Ez egy lámpa, és ez végigkíséri az utadat ki a reptérről, végigúsznak fölötted, úgy kapcsolódnak be és ki a lámpák, hogy egy úszó ember alakját formázzák. Mivel Kaliforniát egy roadtripnek terveztük, tehát San Diego-tól felautóztunk teljesen San Franciscoig, így szállást csak az első 2 napra foglaltam. Ezt követően spontán napról napra foglaltam szállást, hol a Bookingon, hol az Airbnb-n, hol pedig a Fireflies-on. A Fireflies tűnt a legjobb megoldásnak, ott találtam meg a legolcsóbb opciókat. Érdemes foglalkozni vele, egy ingyenes regisztráció után hozzáfértek a teljes adatbázishoz. Ezt követően könnyen össze tudjátok hasonlítani a Bookinggal, hogy melyik az olcsóbb, és ezzel sokat lehet spórolni. Akit érdekel, a linket betettem leírásba. De mi nem riadunk meg az Airbnb-től sem, nagyon szívesen bérelünk lakást, apartmant, házat. Így béreltük ki ezt a gyönyörű kis házikót itt karnyújtásnyira a csendes óceántól, és életünk egyik legmeghatározóbb, leggyönyörűbb hétvégéjét töltöttük el itt. Fantasztikus volt, és nem csak az esti naplementére gondolok, és erre a feelingre, hogy nézhettük, hallhattuk, láthattuk mindezt, ami ezt körülveszi, hanem a reggelek, a hajnali kelés. Én hajnalban kelő vagyok, ebben a videóban el is mondtam, úgyhogy kimentem sétálni reggel 5-6 óra magasságában, és láthattam így élőben halászni a pelikánokat. Én komolyan mondom nektek, életem egyik legszebb élménye volt. Olyan volt, mintha belecsöppentem volna egy természetfilmbe. Az egész ott zajlott a szemem előtt. És ami a legérdekesebb az egészben, hogy egy ilyen hatalmas csata után, amit itt vívtak a halakkal, homárokkal, csigákkal, kagylókkal, ezt követően a víz most a partra a tetemeket, és tele volt a part ilyen félig megrágott, megevett, megnyúzott homárdarapokkal, rákdarapokkal. Hát ez valami hihetetlen élmény volt. Pézsiben? Pézsiben. Láttad az elmúlt egy lökket valóban. Miután itt jól kipihentük magunkat, kibéreltünk egy hatalmas, kényelmes, biztonságos autót, és nyakunkba vettük Kaliforniát. Na, mehetünk? Készen állok. Először felfedeztük San Diegót, elmentünk a La Jolla nevű strandra, ahol a fókák együtt fürödnek az emberekkel. Maja kinézett egy éttermet az interneten, ami az ő korosztályában nagyon menőnek számít most, úgyhogy elmentünk és ettünk japán kaját Amerikában, amit egyébként kimondottan szeretünk bárhol a világon, itt Madeirán is sokat eszünk. Ellátogattunk a San Diego-i SeaWorld-be, megnéztük a Delfin Show-t, Orca Show-t, Fóka Show-t, szuper napot töltöttünk itt, a gyerekek imádták.
Az itt töltött nap az egyik legemlékezetesebb része volt a nyaralásnak, de amire még mindannyian emlékszünk, az a világ leghosszabb vonata. Ez egy never ending story. 52. Csuklós vonatok. Vagonok. Komolyan mondom, legalább fél órát álltunk itt, ilyen hosszú vonatot még életemben nem láttam. 58. 67. 74. És vége! Yeah! 74. 25 mozdul. Nagyon meleg volt. Igen, már mennyi emberbe a kocsi összegyűlt. Hát ez mindig áll a sor a kocsisorra, hallod? Az autók mind ott vártak. Hallottátok ezt a felszabadult örömet, az élet apró örömei, amikor végre felemelik a sonopót és mehetsz tovább egy könnyű esti sétán. Miután elhagytuk San Diegót, az irányt Los Angeles felé vettük, ez volt az első állomásunk, ahol lényegében az első nap sikerült majdnem kitörnöm a bokámat itt a hírességek sétányán, ahogy leléptem erről a kantéról, itt oldalt, amit láttok, elég magas volt, nem vagyok hozzászokva, és kiment a bokám teljesen, úgyhogy én innentől kezdve csak botladoztam és sántikáltam itt végig. A Rodeo Drive-on és Beverly Hillsben is, a Chilli Willy Beverly Hillsben. Lényegében ki sem szálltam az autóból, de megmondom őszintén, nem is nagyon terveztem. Érdekes módon engem a márkák különösebben nem érdekelnek, bármennyi pénzt képes vagyok elkölteni utazásra, élményekre, a házamra, a szuper szállásokra, de hogy egy-egy ruhadarabra több ezer eurót kiadjak, az nagyon-nagyon távol áll tőlem. Ami viszont kiderült, hogy igencsak közel áll hozzám, az a filmkészítésnek bármilyen formája, a forgatókönyvírástól, a rendezés, a vágás, a szerkesztés, a díszlet, minden. És ezt Hollywoodban, az Universal Studiosban megkaptuk. Olyan szintű wow élményben volt részünk, hogyha valaki csak egy videót akar megnézni tőlem, akkor ezt ajánlom, nem fogja megbánni, mert ilyet, hogyha még nem voltatok itt, nem tapasztaltátok. Nem él át minden nap az ember. Bevittek minket egy hangárba, ami be volt rendezve kompletten egy metró aluljárónak. És itt rendeztek nekünk egy földrengést, miközben elment az áram, rázkódott alattunk a talaj, beszakad a mennyezet, aztán beesik, bezuhan egy hatalmas kamion, ami utána felrobban, majd a menetrend szerint érkező metró kisiklik, ezt követően pedig elkezd beömleni a víz az aluljáróba. Hát így készülnek a hollywoodi filmek. De elvittek bennünket az egyik legikonikusabb film, a Cápa forgatási helyszínére is, ahol végignézhettük Thomas a búvár halálát, egy benzinkút felrobbanását, és végül megjelent a cápa is. Okay, we're getting some sort of report. I don't think we need the report. I think I can see it myself, folks. You see that fin out there in the middle of the harbor? That fin is swimming over towards our diver. Hey, that's Tomas out there. Tomas, swim back towards the police boat. Get out of the water. Tomas! He's not listening.
Guys, it looks like Tomas, he's Nomas. I'm sure a lot of guys to be out there. Okay, we're gonna protect ourselves. Stay in your seats. We're gonna hide behind these flammable gasoline tanks. Everyone knows gas is a great thing to hide behind when danger is looming. Oh, maybe the shark got a hold of the bait that was tied to that yellow buoy. Oh no. Wow, és Who could have érzed a suspected meleget, this? hallod? Did anyone back there keep their eye on the shark? I think I might see him over there on the other side. Itt a cápa. Na jól van, bármennyire is izgatott vagyok, több részletet nem árulok el ebből a videóból, menjünk is tovább. Nem akartam Los Angelesben szállást foglalni semmiképpen, mindenképpen Santa Monikába akartam menni, és ennek az oka pedig az volt, hogy mindenképp szerettem volna elmenni a Santa Monica Pierre. Nagyszerű döntés volt, fantasztikus napot töltöttünk itt, és csodálatos naplementét néztünk végig innen a mólóról, a csendes óceánon. Tényleg lenyűgöző volt. Nem hagyhattuk el Los Angeles-t addig, amíg nem sétáltunk egyet a Venice Beach-en, és nem adtuk át magunkat teljesen ennek a Baywatch feelingnek. Viszont Los Angelesből San Franciscóba átautózni sem lehet úgy, hogy nem állunk meg egy kicsit Montereyben, ahol az egyik kedvenc filmem, a Big Little Lies forgatási helyszíne található. Úgyhogy ettünk egy finom ebédet, és ittunk egy finom olasz kávét ebben a híres étteremben, ahol előttem ezen a teraszon Reese Witherspoon és Nicole Kidman ült. Sétáltam egy nagyot a bicebóca lábammal, és megcsodáltuk a fókákat a mólón. Fantasztikus, ahogy itt az emberek együtt élnek ezekkel a lényekkel. Alig várom, hogy visszatérjenek Madeirára is. Fókákból akadt bőven San Franciscóban is, volt idő megfigyelni őket itt a Pier 39-en, a Golden Gate és az Alcatraz között. Na, hogy átautóztunk a Golden Gate-en, olyan nincs, hogy nem autózunk át a Golden Gate-en, de megmondom őszintén, ugyanolyan élmény volt, mint Lisszabonban. Az április 25-e hídon, ami pontosan ugyanúgy néz ki, mint ez. San Franciscóban a legérdekesebb nem a Golden Gate, nem az Alcatraz, és még csak nem is a meredek utak voltak, amihez igencsak hozzá vagyunk szokva Madeirán, hanem a Waymo. Az önműködő taxik, amik úgy működnek, mint az Uber, hívod az appon keresztül, fizetsz az appon keresztül, odajön érted, csak nincs benne sofőr. Teljesen üres. Magától megy az autó. Döbbenet, de rengeteg van az utakon, nagyon sokan használják. Ennyi őrültség, kaland és szépség után hazatérni Madeirára és a saját ágyunkban aludni, az is valami fantasztikus érzés volt. Madeirára visszatérni mindig egy kicsit olyan, mintha újra nyaralni mennénk. Mikor érkezünk haza, és nem az a feeling van bennünk, hogy most vége van valaminek, hanem hogy újra kezdődik valami. A repülőn együtt vagyunk olyan emberekkel, akik éppen nyaralni jönnek, miközben mi érkezünk haza. Ez az érzés, ez leírhatatlan. És Madeira tesz is azért, hogy egész évben azt érezze az ember, hogy nyaral. Az év minden egyes hónapjában van valami fesztivál, karnevál vagy felvonulás. De Madeira karácsonykor a legszebb. Erről is csináltam nektek videót, karácsonyról, új évről. Megmutattam, hogy hogyan pótolják a telet, a szánkózás és síelés örömét a madeiraiak itt 18-20 fokban. Na milyen? Nem unjátok még? Nem. Oké. Okay. De megmutattam azt is, hogy milyen, amikor egy hatalmas tavaszi vihar elkapja a szigetet, és orkán-erejű szél van, és óriási esőzések. Ilyenkor nem ritka, hogy a kert tartalma a medencében köt ki, vagy hogy ketten alig bírjuk visszafogni a trambolint, hogy el ne repüljön. Ilyenkor a legjobb ki sem menni, és bent bekuckózni, és sütni egy finom kiflit.
Megtanítottam már a gyerekeket is kiflit sütni, úgyhogy nekünk, amikor honvágyunk van, vagy odakint rossz idő van, akkor dagasztunk egy jó kis tésztát, és együtt megsütjük a kiflit. When your day is long and the night is yours alone. Olyan is volt, hogy kamera elé ültem, és meséltem nektek a honvágyról, a külföldi életről, a nehézségekről, a pozitívumokról, a negatívumokról, pro-kontra, előnyök, hátrányok. Ez nem egy könnyű téma, nem a vidám vlogoláshoz tartozik, én nem tudok róla érzelmek nélkül beszélni, de ilyen mély és szomorú hangvételű beszélgetések csak egyszer-kétszer fordultak elő az év során, alapvetően a pozitív, vidám hangulat jellemző. 'Cause everybody cries and everybody hurts sometimes. És a rengeteg információ. Meséltem nektek a házvásárlásról, a buktatókról, hogy mire figyeljetek oda, hogyha Madeirára szeretnétek költözni. Beszéltem az élelmiszerárakról, megmutattam, hogy mi mennyibe kerül, hogy össze tudjátok hasonlítani az otthoni árakkal. Ezen kívül felsoroltam több mint 10 hiányszakmát, amivel szerintem el lehet indulni Madeirán. Bemutattam nektek rengeteg program lehetőséget, hogy mit lehet itt csinálni Madeirán. Gyerekkel, gyerek nélkül, télen, nyáron, ősszel, tavasszal. Megmutattam a legszebb kilátókat, a legjobb helyeket, a szuper éttermeket. Szóval én azt gondolom, hogy elég jó évet zártunk. Rengeteg örömteli pillanatban volt részünk, és voltak mélypontok is, tehát ilyen az élet, egyszer fönt, egyszer lent. És pontosan erre számíthatok tőlem a következő évben is. Viszont előtte most szükségem van egy kis pihenésre, szeretnék együtt lenni a családdal, a nyári szünetet kihasználni a gyerekekkel, feltöltődni, tanulni, fejlődni, aztán újult erővel visszatérni, és még szuperebb videókat csinálni nektek. Addig nektek is lesz időtök felzárkózni, hogyha valaki lemaradt vagy kimaradt valamiből, most bepótolhatja, ugyanis az összes videót most sorrendben, egymás után végignézhetitek az Abigélet első évad című playlistben. Olyan, mint egy sorozat. Több mint 50 része, szóval lesz mit bepótolnotok, hogyha még eddig nem láttátok mindet. 1000 puszi és ölelés mindenkinek, boldog születésnapot a csatornának, hamarosan jelentkezem, sziasztok!